Szalai László vagyok, az eredményes befolyásolás tréningnek a gazdája az cégén belül. Gyakori pozitív visszajelzés a résztvevőknek, hogy gondolkodási keretes struktúrát kapnak, és ez segít nekik abban, hogy hogyan álljanak egy befolyásolási helyzethez. Nagyon hasznos ötleteket, taktikákat kaptam arra vonatkozóan, hogy hogyan érdemes kommunikálni partnerekkel, munkatársakkal, bárkivel. Én tök jól fölépített, tök jól struktúrát, kezelhető, használható segédeszközt kaptunk. Nagyon jó anyagokat is kaptunk, amit még kell majd áttanulmányoznom, és azt elvihetem magammal, úgyhogy ennek nagyon örülök. Úgy érzem, hogy ezeket a kommunikációs kereteket teljes mértékben megkaptam. Befolyásolási helyzetekben hogyan érdemes nekiállni, hogyan lehet ezt tudatosan felépíteni, hogy a legjobb hatást érjem el. Egy gondolkodási keretet ad arról, hogy hogyan kell a befolyásolásról gondolkodnunk, stratégiai, taktikai, módszertani szinten. A program végén minden résztvevő konkrétan anyagokat is elvisz magával, van egy komoly kézikönyv, amiben minden szükséges anyag, okosság, tudnivaló benne van, illetve egy úgynevezett befolyásolási korong, egy pillanat alatt mozgatható és segít eligazodni abban, hogy a különböző befolyásolási helyzetekben melyik taktika vagy melyik viselkedésmód a leghasznosabb.